Sziasztok! A mai videót a legkisebbeknek ajánlom. Rajzoljunk rózsát. Első lépésként rajzoljunk egy spirált, ami egy kicsit össze van nyomva. Ennek az aljára pedig egy nagy U betűt rajzolunk. Majd ebbe egy ívelt átlós vonalat húzunk. Következő lépésként cikcakos vonalat rajzolunk a rózsánk aljára. Majd egy függőleges vonallal megrajzoljuk a rózsánk szárát. Rajzoljunk neki levelet is. Ehhez egy ívelt vonalat rajzolunk a szárunkból, majd cikcakos vonalakkal megrajzoljuk a levelet. Rajzoljunk még egyet. Készen is vagyunk, színezzük ki! Kész is vagyunk, ne felejtsetek el gyakorolni, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!